Sziasztok, hölgyek, urak! Régóta nem készítettem már videót, ezzel nagyjából lehető most már egy másfél éves videócsendet fogok megtörni itt a blog történetében. Valami olyasmit szeretnék elmondani, amit részben valamelyik tanfolyamon elmeséltem, de így nagy közönségnek még nem osztottam meg, illetve kiegészítem egy-két információval még. Az egész úgy kezdődött ugye, hogy csináltam illetve kitaláltam de még ez is nagy képűség mondjuk, úgyhogy rábukkantam egy erővonal elméletre, amiben végül is a adott idősíkú mozgóátlagok mutatták azt nagyjából, hogy milyen idősíkú trendek hogyan ütköznek egymással. És ennek a 10-es, 20-as mozgóátlag, exponenciális mozgóátlag voltak akkoriban a főszereplői nálam a csárton, ebből most a 10-eset föltettem a képernyőre. És aztán ugye elkezdtem azon gondolkodni, hogy akkor ettől a mozgóátlagtól való eltérések, azok mennyiben mutatnák meg nekem a piac állapotát. Tehát néztem azt, hogy mennyire tud megszökni a mozgóátlagtól. Ugye minél inkább megszökik a mozgóátlagtól az ármozgás, annál valószínűbb az, hogy nehéz neki tovább menni. Annál túlhúzottabb a trend. Ugye ezt lehet nézni valamennyire a Bollinger szalaggal is, meg egyéb más dolgokkal, de én arra gondoltam ugye, hogy esetleg egyéb indikátorokban nem feltétlenül úgy csinálták meg a dolgokat, ahogy azt az én gondolkodásmódom, vagy az én gondolkodásmódomnak megfelelő lenne, vagy nem láttam meg benne hirtelen ugyanazt a dolgot. És hát akkor gondoltam, hogy ezt le kell programozni, és ki kell kísérletezni, akkor ez hogyan működne, hogy néz ki. És aztán megírtam, tesztelgettem itt, és aztán sajnos kiderült, hogy ez a mozgóátlagtól való megszökés című indikátor, ez kb. Ugyanolyan, mint a CCI. Tehát nagyjából sikerült egy CC-t generálnom, csak egy kevésbé jó matematikai algoritmusú CC-t, így aztán a CCI az végül is jobbnak bizonyult erre. Aztán továbbiakból gondolkodtam azon, hogy a mozgóátlagoknak a hajlásszöge az mennyiben mutatja megint csak azt, hogy éppen a piacnak milyen az állapota és hol tart esetleg egy fordulóban vagy bárhol. És akkor programoztam egy ilyen hajlásszög indikátort is, mely hajlásszög indikátorról kiderült, hogy nagyjából szinte teljesen hasonló és megegyezik az RSI-vel. Tehát azt mondjuk, hogy egy 20-as exponenciális mozgóátlagnak a hajlásszögét körülbelül kifejezi mondjuk egy 20-as RSI, ahol mondjuk a viszintes állása mozgóátlag az körülbelül az 50-es zóna körüli állapota. Tehát teljességgel arányban volt vele. Ugye itt a szögeket méricskelni, az nem feltétlenül egyértelmű, ugye mennyire torzít a csártya, éppen kinek milyen beállításban jönnek a szögek, de a lényeg az, hogy arányában állt tökéletesen a hajlásszöggel az RSI. Na, innentől kezdve igazán nagyszerű dolog, akkor igazából már kezdtem belátni azt, hogy ezen a piacon, vagy a piacokon a sima, egyszerű, úgymond derivátumokból, tehát az ármozgásnak a matematikai különböző feldolgozásából szinte mindent kitaláltak, amit ki lehetett találni. És akkor elkezdtem használni CCI-t, RSI-t különböző módokon, meg stochasztikot, attól függően, hogy ki mit, nem azt mondom, hogy ki mit javasoltam, hol, milyen kereskedésrendszerben mire bukkantam rá, és hogyan alkalmazták, és akkor ezeknek a különböző kombinációit. És aztán igazából egyik alkalommal, amikor CC-vel és RSI-vel foglalkoztam, akkor és különböző idősíkokat váltogattam, illetve különböző periódusokat, akkor valamire rádöbbentem, amit mindjárt bemutatok. Ez nem ma volt, már elég régen, csak most mutatom be. És ennek a videónak, ennek a bemutatásnak az egyik apropója az volt már, hogy hogy viszonylag sokszor merül föl ismeretségkörben, meg kérdésekben, hogy
most akkor ki melyik indikátort használja, melyik a jobb, melyiket szereti, melyiket miért nem szereti. És én meg nem akarom az egész történetet elmondani előről, csak nézek, mint a Lucky New, hogy most tulajdonképpen ennek az embernek azzal az indikátorral miért jobb, mint a másikkal, és mit lát benne annyira jót, amit a másikban nem lát. Na, de is szaporítsuk a szót, kezdjük az RSI-vel. RSI Standard 14-es, mindjárt átcsattogunk 14-re. 14-es Standard RSI, amit szoktak alkalmazni. Ehhez képest ugye szoktak alkalmazni egy 14-es CC-t is mondjuk, és akkor látszik, hogy hú, hát a CC az teljesen más, mint az RSI. Ugye mondhatnánk. És hát annyira más ez a CC, hogyha mondjuk azt mondanánk, hogy a CC-ből mondjuk egy 50-est rakunk ki, és most ráteszem az RSI tetejére, kirakok egy 50-est a CC-ből, hát akkor fantasztikusan más, tehát látszik a görbébe is, hogy az iszonyatos eltérés, ami valószínűleg az RSI-nek hatalmas előnyt nyújt a CC-vel szemben, az nagyjából szerintem elenyésző. Tehát maximum valakinek jobban tetszik a 50-es, 70-es, 30-as skála, mint a nullás, meg plusz 100-as, mínusz 100-as, de a hatalmas előnyt nem láttak egyikbe se a másikhoz képest. Tehát körülbelül, illetve más egy kicsit a mögöttük levő matematika, de nagyságrendileg más dolgokat nem tudnak kihozni az ármozgásból. Vannak, akik azt mondják például, hogy ők azt mondják, hogy a gyorsabb CC-t szeretik, vagy mit tudom, tehát sokan használják a CC7-est arra, hogy a CC7-es túlhúzásból menete és annak visszatörése, mondjuk 100 fölé, vagy 100-on kívül 100 vissza, vagy egyszerűen csak a megfordulása, az valamilyen momentumváltást jelöl neki azon a szinten, tehát akkor ott a szint az úgymond megtartott az ármozgást, és akkor itt jön vissza, ugye? De most nem ez a lényeg, hanem az, hogy viszont azt mondják, hogy tehát ilyet, hogy RSI 2-est ilyet használni, hát ez mondjuk blödség, tehát ez hülyeség, RSI 2, ugyan? Itt is látszik, hogy eléggé hasonlóak a megmozdulások, de mondjuk ha már RSI 3-at rakok, akkor talán még jobban látszik a hasonlóság. Tehát ilyen kis periódus a CC az jó, de az ilyen kis periódus RSI, ez biztos hülyeség. Igazából nem látom a különbséget túlzottan a kettő között, hogy most mitől lenne jobb az egyik, mint a másik. Na és mondják azt, hogy hát ilyen kis periódusú CC-vel RSI-vel nem lehet dolgozni, de ott a stochasztik. Tehát a stochasztik az főleg a gyorsabb, 5-3-3-as stochasztik. Adunk neki egy másik szint, hogy lássuk is. Jé, és a stochasztik az szinte teljesen megegyezik ezzel ugyancsak, tehát itt is hatalmas különbségek vannak, idézőjelbe téve. Szóval ezek a óriási előnyök, amiket biztosít egyik a másikhoz képest, plusz még ehhez jön ezeknek a kombinációja, hát akkor el tudjuk képzelni, hogy a piacon micsoda előnyt fog nekünk nyújtani egyik a másikhoz képest. De hát ugye akkor még ott van az MACD, a Moving Average Convergence Divergence című fantasztikus dolog. Tehát a konvergencia, mozgóátlagú konvergenciája, divergenciája. Na, nézzünk rá egy MACD-re. És hát ugye hát ez biztos sokkal úgymond stabilabb, beváltabb trendindikátor. Hát akkor nézzük CC-t. És érdekes kísérletet csinálom, mert 120-ast fogjuk rá föltenni. És hogyha egyébként azt mondják egyesek, hogy már az 50-es CC, ami viszonylag lassúnak mondható, tehát egy adott idősíkon az 50-es CC trendirányra jó meghatározás. Most ehhez képest az MACD, a standard beállításaival körülbelül nagyságrendileg egy 120-as
CC-nek felel meg, és látjuk, hogy micsoda késésben van még ehhez képest is, tehát hogy úgyhogy na mindegy. Szóval az indikátoroknak a egymáshoz való preferenciája és az indikátoroknak a használhatósága, meg a használata, a használhatósága borzasztóan korlátozott adott piaci piac típusokra, adott idősíkon levő adott piaci, nem szentiment, mindjárt kinyögöm egyszer, tehát pillanat. Tehát adott piaci állapotra való tekintettel nagyon korlátozott a használatuk. Úgyhogy éppen trendel oldal az adott idősíkon, és ennek megfelelően milyen átmenetben van. Úgyhogy, na mindegy. A lényeg az az, hogy én körülbelül pont olyan jól meg vagyok velük, mint nélkülük. Mármint ezek nélkül, a csodás oszcillátorok nélkül pedig nagyon-nagyon sokat kísérleteztem velük, és ezen kívül még írtam olyan indikátorokat is, amik mondjuk azt nézték, hogy szép színes oszlopokkal megmutatták mondjuk az 50-es és 100-as exponenciális mozgóátlagnak a hajlását, hogy ennek megfelelően ugye egy viszonylag hosszú távú, gyorsabb, meg egy lassabb, de azért hosszabb távú mozgóátlag, és akkor ezek éppen mennyire hajlanak erősen, és ennek megfelelően mennyire bullish vagy bearish a piac. És aztán csináltam olyan indikátort, ami azt néztem mondjuk, hogy a Keltner Channel-en belül hol helyezkedik el, illetve a Keltner Channelhez képest hogyan helyezkedik az ármozgás, amennyire a bullos bearish oldalon, és mennyire a csatornán kívül belül. És borzasztó röhelyes volt azt látni, hogy két egymáshoz képest fél évvel elkészült indikátorom, amire azt gondoltam, hogy különböző elvek alapján működik, végeredményében annyiban tért el, hogy egyik ugyanaz volt, mint a másik, csak egy idősíkkal eltolva. Tehát a Keltner Channel alapján működő indikátorom az körülbelül azt mutatta meg, mint a egyel kisebb idősíkot megmutató 50-es 100-as mozgó átlaghoz képest, hol lehet 50-es és 100-as mozgó átlag meghajlása alapján kijelző indikátoron szinte teljesen ugyanaz volt a kettőnek a eredménye. Mivel hasonló színezést is használtam bennük, ezért aztán még az is hasonló volt. Szóval nagyon-nagyon korlátozott az, amit így ezek alapján, az indikátorok alapján bár döntést lehet hozni és ki lehet csikarni a piacból. Úgyhogy én mindenkinek azt ajánlom, hogy a józanész, az ármozgás és a forgalom alapján rakjon össze lehetőleg szerintem 2-3 idősíkot figyelembe véve valamilyen elemzési módszert, és ez alapján próbáljon megkereskedni. Tehát józanész, támasz ellenállás szintek, csúcsvölgy elemzés, a különböző trendvonalak, trendcsatornák, és emellé még a különböző szinteken a forgalom, hogy hogyan alakul. Ebből próbáljon meg inkább építkezni sem, mint a különböző indikátorokból. Na hát ennyi volt ez a kis videó, és bízom benne, hogy többetek egy pár hét vagy pár hónap kísérletezést és tévutat megtakarít azzal, hogyha kicsit elgondolkozik ezen és próbál megfogadni, és nem baj, ha saját maga is megbizonyosodik, de mindig, amikor valaki ajánl neki valamiért, amiben ezek az indikátorok szerepelnek, akkor megfelelő kétkedéssel fogadja a dolgot. Tehát, hogyha egy ennyire populáris valami, ennyire könnyen elérhető, és ennyire egyértelmű lenne, akkor most miért nincs az, hogy tömegek keresnek nagy pénzeket a piacon? Na jó van, sziasztok! Minden jót mindenkinek!